Sziasztok, a videót két részletbe fogom feltölteni, az egyiket most, és a másikat jövő héten. Volt egy kisebb kihagyás a csatornán, hogy nem töltöttem fel videókat, de most már próbálok rendszeresebben feltölteni videókat, és remélem tetszeni fog a videó. Sziasztok, a mai videóban a Poppy Playtime Chapter 1-et fogjuk végigjátszani. Nagyon nem ismerem a játékot, annyit tudok, hogy ez a kék szörny Huggy Wuggy. Szóval szerintem vágjunk is be. Érdekes dolgok nem történtek benne, igazából csak annyit mondtak, hogy megjelent egy új baba. Ez a baba, ez a Poppy. És nagyjából ennyi. Igen, recepciósak vagyunk, mondom. Gondolom, hát azért nem hinném. Gondolom, nem azok vagyunk. Ezt evel fel lehet venni dolgokat. Abban... Ebben lehet beszélni, mert nem nyomtam az ebetűt. Mondom, valami boltocska volt gyárnak. Itt még egy... Lüsbaba. Na. Mi lehet a kód? Gondolom, valamit kell keresni. Huggy Wuggy színei fentről lefelé, nincsen benne fekete, se fehér. A csempében nincsen annyi szín. Hát... nem hinném. Sorrendbe kell... valami sorrendet kell ugye keresni. Itt vannak dolgok sorrendben. Dobozok. No, az nem hinném. Sincsen semmi, de... a vonat? A sorrendben van. Azt mondja, hogy... zöld, rózsaszín, sárga, piros. Zöld, rózsaszín, sárga, piros. Akkor azt mondja, hogy zöld, rózsaszín, sárga, piros. Megvan. Bent is vagyunk. Na, akkor evel ugye felveszek a dolgokat, és akkor evel ebbe be is teszem. Na, mi ez? Mutasd magad. Playtime, igen. Grabpack. Ismerős, láttam már. Igen, felveszed és magadra rögzíted, nagyon fontos. Fogd meg a kilövőket. És lőj valamire, és hogyha megint nyomod a gombot, akkor visszajön. De hogyha hosszan nyomod, akkor ide húzza. És lehetőleg csak kis tárgyakra, és ne lőj meg vele senkit. Kicsit veszélyesnek tűnik. És ezzel újra is lehet tölteni dolgokat, vagy lehet lehonrozni az elektromosságot. Mert itt köszönik, hogy megnéztük, és használjam óvatosan. Oké. Akkor kérem, ha van... Új, ezen át tudok menni? Na, van egyed. Left hand to fire. Gyere csak! De itt ez ott át kell mászni, és akkor ide ki lehet ezt lőni. Jöttem merekbe menni. Itt is van valami. Így be. Köszöntünk! Huggy Wuggy. Vagy Huggy. Köszönöm, hogy Huggy Wuggy, nem? Huggy. De Wuggy is a neve. Testing. Akkor ide, tudom. Akkor nem, mert tönkrement az áram. Ó, kulcs. Kösz. Ez kafetéria, meg ilyenek. Csak az egy világít, szóval én inkább erre mennék. Az is kedvi. Igen. Ó, tudok futni. Jó. Igen, erre. Kész. Még volt így. Azt mondták, hogy ezt tényleg tud áramot vezetni. Igen, erre valami. Nincs öt. Erre van. Merre volt az ajtó? Igen. Huggy, hol mentél? Gyere vissza.
Aztán kezdem. Ó, ott a kezem. Gyere csak ide. Elkaplak. Ne érdekel engem semmilyen füst. Én elmegyek, érted? Oké, biztos hosszú kezed van. Akkor nem lett. Vagy, van itt eljátszó, akkor megnézem. Milyen robot ez? Azt hittem már. Ez sincsen. Hát, én sehol sem látom, szóval megyek tovább. Az mi? Ott is van egy. Színen nem írom el, de ezzel mit tudok kezdeni, hogy... Ó, ezeket ide lehet betenni, igen. De én, hogyha ide leesek, hogy megyek vissza? Lehet innen kéne összegyűjteni őket? Mindegy, most már esne. Lehet, hogy onnan el lehet írni, de... egy biztos. Azt most összeszedem. És hol lehet még a többi? Ó, van itt egy. Akkor 4 volt? Igen, 4 volt, akkor még kéne egyetlen egy. Várjál, ez mi? Ó, de jó ajtó. Oké. Elnök erre. Nem. Erre. Nem semmi. Oda mind a két mancska, vagy hát a piros is kell, meg a kék is. De az ott meg nem tudom, hogy mi. Lehet, hogy ez a piros kéz. Hol van itt a piros fuse? Felmegyek is fentről, megnézem, hát nem látni fogom. És azt mondja, megvan ez, meg ez. Igen, emlékszem, piros nincsen meg. Ez a záró. Na, innen. Valami világító valamit. Sehol. Semmi. Ott van. Gyere ide. Hol vagy? Így. Aztán megyek is. Beteszem. És akkor csinálom, gondolom valamit. Ezért korrekt első szinten futásből volt 5-ös. Fennáll futáskor. Igen. Most. Azt megfogja. És utána lesz. Megfogja. Igen, gyere. Hozd nekem ide. Nem tudom mi ez, de hozzad ide. Add ide. Két kéz. Gyerünk. És ezzel egyszerre tudok tapicskolni. Például ez meg ezt, így meg tudom fogni egyszer. Igen, akkor kinyílnak. Köszönöm. Én ide be is mennék a kugolva.